Van valami, amit túl sokáig cipeltél. Egy gondolat, egy érzés, egy kapcsolat, egy emlék. És bár próbáltad elengedni, valahogy mindig visszakúszott, mint egy árnyék, amely követ, még akkor is, amikor már nem nézel hátra. De az univerzum, ahogy Carl Jung is mondaná, nem hagyja annyiban, mert a lélek nem bírja sokáig a hazugságot. Nem bírja a túlélést, ha közben meghazudtolja önmagát. És így történik, hogy a valóság, lágyan vagy épp fájdalmasan elkezd jeleket küldeni. Rezdüléseket, amelyek nem véletlenek. Egy váratlan feszültség, egy ismétlődő minta, egy mondat, ami újra és újra visszhangzik benned. Ezek nem a véletlen szavai. Ezek üzenetek. A változás suttogásai. Az univerzum sosem kiabál először, csak halkan figyelmeztet. És ha figyelsz, hallani fogod. Mert minden egyes jel egyetlen irányba mutat. Ideje elengedni. Ebben a videóban 9 ilyen jelről fogok beszélni. 9 olyan történésről, amely nem pusztán kellemetlenség, hanem kulcs. Egy belső ajtóhoz, amit túl régóta zárva tartasz. Ha magadra ismersz, ne félj. Mert lehet, hogy épp most történik az, ami végre felszabadíthat. Első jel. Amikor minden fárasztóvá válik, még az is, amit régen szerettél. Van az a pont, amikor már nem a tested fáradt, hanem a lelked. Nem az idő kevés, hanem az értelem. Nem a feladat sok, hanem a szíved lett üres. Ezt nem lehet kimagyarázni. Nem lehet szabadsággal kipihenni. Ez nem a túlterheltségről szól, hanem arról, hogy valami, amihez eddig ragaszkodtál, már nem ad vissza semmit. Lehet ez egy munka, egy kapcsolat, egy önkép. Bármi, ami valaha örömet hozott, most csak terhet jelent. Nem érzed, csak végzed. Nem vágyódsz, csak bírod. És ez a legnagyobb jel. Mert az élet mindig mozgásban van. Ami már nem mozgat, az valószínűleg nem is hozzád tartozik. Carl Jung szerint a lélek nem tud hazugságban élni hosszú távon. A tudattalan előbb-utóbb jelezni fog, és gyakran ezt a kimerültségen keresztül teszi. Az üresség érzése nem a gyengeség jele, hanem annak a bizonyítéka, hogy egy belső rész már nem tud kapcsolódni ahhoz, amit erővel még tartani próbálsz. Ez nem kudarc. Ez egy ajtó. Egy hívás. Nem a feladásról szól, hanem az igazságról. Az univerzum azt suttogja. Nem azért nem megy, mert gyenge vagy, hanem mert már nem dolgod. Figyelj erre a fáradtságra, mert néha nem alvásra van szükséged, hanem elengedésre. Második jel. Ismétlődnek a helyzetek. Más névvel, más arccal, de ugyanaz a fájdalom. Van az a furcsa érzés, amikor ugyanaz a történet újra és újra bekopog az ajtódon. Lehet, hogy a szereplők mások. A színek másképp vibrálnak. A hangok talán halkabbak vagy harsányabbak. De a végkifejlet az mindig ugyanaz. Egy kapcsolat, ahol újra nem értenek meg. Egy barátság, ami megint kihűl. Egy döntés, ami után ismét kételkedni kezdesz önmagadban. Olyan ez, mint egy belső forgatókönyv, amit mindig más színészekkel játszanak el. De a darab sosem változik. Carl Jung ezt kollektív tudattalan mintázatokként írta le. Azt mondta, amit nem oldunk meg tudatosan, az újra és újra visszatér, mint sors. Nem bosszú ez, nem büntetés. Inkább tanítás. A lélek csak azt a leckét ismétli, amit még nem tanultál meg. És az univerzum kegyetlenül gyönyörű módon mindig új lehetőséget ad, hogy végre másképp dönts. Ez az ismétlődés nem a gyengeséged jele. Nem azt mutatja, hogy hibás vagy. Épp ellenkezőleg. Azt jelzi, hogy épp a küszöbön állsz. Mert amikor már észreveszed a mintát, az első lépést megtetted. És ez a felismerés fájhat. Hiszen lehet, hogy be kell ismerned. Nem ők voltak mindig a hibásak. Lehet, hogy te is benne tartottad magad abban, ami már régen nem szolgált. De itt a fordulópont. Mert amit meglátsz, azon változtathatsz is. És ha képes vagy elengedni azt, amit eddig görcsösen ismételtél, valami új indulhat el. Egy új szerep. Egy új történet. Amiben nem a fájdalomé a főszerep, hanem a szabadságé. Harmadik jel. A tested is jelez. Furcsa feszültségek, betegségek, megmagyarázhatatlan tünetek. Sokan azt hiszik, hogy a lélek és a test két külön világ. Pedig nem azok. A test a lélek utolsó nyelve.
Amikor már nem hallgatunk a belső suttogásra, a test elkezd kiabálni. Nem bosszúból, hanem szeretetből. Mert nem akarja, hogy tovább vidd azt, ami már nem a tiéd. Feszültség a vállban, amit nem tudsz kimasszírozni. Torokszorítás, amikor ki kéne mondanod valamit, de nem mered. Hasi fájdalom, amikor valamit nyelned kellene, de már nem bírod tovább. Ezek nem csak fizikai jelenségek. Ezek történetek. Kimondatlan érzések, elfojtott igazságok. Egy belső tiltakozás, ami végül testi tünetként tör felszínre. Jung szerint a psziché nem csak érzelmeket, hanem szimbólumokat is használ. És a test a legőszintébb szimbólum. Nem tud hazudni. Ha figyelsz rá, megmondja, mikor van vége egy útnak. Mikor nem vagy már ott, ahol lenned kéne. Mikor kellene végre letenni valamit, ami alatt roskadozol. Ne vádold magad, ha megbetegszel. Ne félj, ha fáj. Nézd meg, mire akar tanítani a tested. Lehet, hogy csak annyit mond. Elég volt. És lehet, hogy épp ez a fájdalom a kulcs az elengedéshez. Mert nem minden gyógyulás gyógyítás. Néha a legnagyobb gyógyulás az, amikor végre nemet mondasz valamire, vagy valakire, ami már nem a részed. 4. jel. Már nem tudsz őszintén örülni annak, aminek régen, igen, van az a pont, amikor a szíved már nem rezonál arra, amit régen imádtál. Egy régi barát mesél valamit, és te csak mosolyogsz, de belül csend van. Megkapod azt, amire vágytál, és mégis üresnek érzed magad. Megérkezel egy helyre, amiért éveken át dolgoztál, de a lelked nem jön veled. Ez nem hálátlanság. Nem kifinomult unatkozás. Ez a belső irányváltás első jele. Carl Jung úgy tartotta, hogy amikor az emberi lélek elindul az individuáció, azaz az önvaló felé vezető úton, a régi formák már nem tudják megtartani. Ami egyszer motivált, most nem ad többé tüzet. Ami egyszer fontos volt, most csak megszokás. A szenvedély, ami hajtott, már nem mozdít meg. És ez nem baj. Ez természetes. A lélek nem statikus. Folyamatos mozgásban van. És ha nem mozdulsz vele, kiüresedsz. Az univerzum ilyenkor elkezdi kivenni belőled a kötődést. Lassan, finoman. Már nem érzed magad otthon abban, amiben régen igen. Már nem csillog a tekinteted attól, amit régen áhítottál. És ez nem azt jelenti, hogy valami rosszat tettél. Épp ellenkezőleg fejlődsz, növekszel. És amit kinőttél, az már nem tud táplálni. Ezért érzed úgy, mintha valami eltűnt volna. De amit valójában érzel, az nem hiány, hanem hívás. Valami másfelé. Egy új valóság, egy új érzés, egy új igazság felé. És ha nem ragaszkodsz ahhoz, hogy mindig ugyanaz örüljön benned, meglátod. Valami mélyebb, csendesebb öröm már ott kopog a küszöbön. 5. jel. A világ körülötted elkezd szétesni. És te nem érted, miért hirtelen minden, ami stabilnak tűnt, inogni kezd. Kapcsolatok romlanak meg, amiket biztosnak hittél. Lehetőségek záródnak be, éppen amikor szükséged lenne rájuk. Emberek tűnnek el az életedből, látszólag ok nélkül. És te csak állsz a történtek közepén, és nem érted. Miért történik ez mind egyszerre? De az univerzum nem büntet, csak átrendez. Carl Jung azt mondta, ha nem tudjuk tudatosan elengedni azt, ami már nem szolgál, akkor az élet elvégzi helyettünk. Nem bosszúból, hanem mert a lélek tudja, hogy mit nem vagyunk képesek meglépni egyedül. És ha nem engedjük el önként, amit meg kell haladnunk, akkor az egyszerűen kiesik a kezünkből. Ijesztő ez. Fájdalmas, mert veszteségnek tűnik. De a háttérben mindig ott munkál a rend. Mert minden összeomlásban ott rejlik az új struktúra ígérete. És minden, ami most eltűnik, csak helyet csinál annak, ami érkezni akar. Az univerzum nem ismer véletleneket. Amit elvisz, azt nem önkényesen veszi el, hanem azért, hogy felszabadítson. Hogy megmutassa. Nem ez vagy te. És nem ez az utad. Lehet, hogy most nem látod még, mi jön a helyére. De elhiheted. Nem az a valódi kérdés, hogy mit veszítettél el, hanem az, hogy mit nyerhetsz, ha most mersz nem kapaszkodni többé. 6. jel. Már nem tudsz hazudni magadnak. Még ha próbálod is, van az a pillanat, amikor leülsz, és nem mondasz ki semmit. De belül ordít a csend. Mert a lélek nem bírja tovább. Nem bírja majd holnapot. Nem bírja a nem olyan rosszot. Nem bírja, ha kifelé mosoly van, de belül repedezik minden. Sokan azt hiszik, hogy az elengedés első jele a döntés. Pedig nem.
Az elengedés első jele az, amikor már nem működnek a saját hazugságaid. Amikor nem tudod tovább meggyőzni magad, hogy ez még jó neked. Amikor a tested feszül, ha kimondod, hogy boldog vagyok. Amikor a lelked nem reagál azokra a mondatokra, amikkel eddig elaltattad önmagad. Carl Jung azt mondta, a legnagyobb hazugság, amit az ember mondhat, az nem másoknak szól, hanem önmagának. És ha az igazság elég sokáig folytva marad, akkor először a tested, aztán a kapcsolataid, végül az életed kezd el szólni helyetted. Ez a pont sorsfordító, mert nem lehet már visszamenni. Nem lehet úgy tenni, mintha nem tudnád, amit már tudsz. A lelked felébredt, és nem akar visszaaludni. És ez fájhat, mert az igazság sokszor kellemetlen, de az egyetlen, ami megtart. Amikor már nem tudsz hazudni magadnak, akkor vagy a legközelebb a valódi szabadsághoz. Akkor vagy a legközelebb az elengedéshez. Mert már nem kapaszkodsz a megszokottba. Inkább elviseled az ismeretlent. És ez a bátorság, ez a belső törés. Ez lesz az a pont, ahol valami végleg megváltozik. 7. jel. Egyre gyakrabban álmodsz menésről. És egy ismeretlen hely hív, lehet, hogy repülővel szállsz el valahonnan. Vagy gyalog indulsz el egy úton. Talán egy régi ház ajtaján lépsz ki, amit soha többé nem látsz viszont. Az álmaidban egyre gyakrabban jelenik meg a távozás, az elmozdulás, a búcsú. És bár napközben nem beszélsz róla, belül pontosan tudod, ez nem csak álom. A tudattalan sokkal hamarabb tudja, hogy mit kell tenned, mint ahogy a tudatos elmét felismerné. Carl Jung szerint az álom a lélek nyelve. És ha újra meg újra megjelenik bennük a menés, az azt jelenti, hogy egy belső rész már elindult. Csak a többi részed még nem merte követni. Ez a hívás nem konkrét. Nem mindig tudod, hova tartasz. Csak azt érzed. Nem maradhatsz ott, ahol eddig voltál. És ez az érzés lehet eleinte csak egy vágy. Egy finom nosztalgia valami ismeretlen után. De idővel egyre hangosabb lesz. Egyre sürgetőbb. Egyre fájdalmasabb, ha nem hallgatsz rá. És akkor jön a pillanat. Egy mondat. Egy tekintet. Egy döntés. És elindulsz. Elengeded azt, amihez addig ragaszkodtál. Nem haragból. Nem menekülésből. Hanem azért, mert végre készen vagy rá. Az álmaid nem hazudnak. Figyelj rájuk. Mert lehet, hogy már hónapok óta mondják neked, el kell engedned. És nem azért, mert rossz volt, hanem mert elvégezte, amiért jött. 8. jel. Egyre inkább úgy érzed, mintha nem tartoznál már oda, ahol vagy. Előfordult már, hogy egy beszélgetés közepén hirtelen úgy érezted, mintha nem lennél jelen. Mintha a szavaid valaki más mondaná. Mintha a hely, ahol ülsz, már nem lenne a tiéd. Ez a diszonancia, ez a finom, belső távolság nem véletlen. Ez annak a jele, hogy már nem tartozol oda. Nem azért, mert hirtelen felsőbbrendű lettél, vagy jobb másoknál, hanem mert egyszerűen túlnőtted azt a helyet, azt a szerepet, azt az életet. Carl Jung szerint a személyiségfejlődés egyik legfontosabb állomása az, amikor felismerjük. Amit eddig biztonságnak hittünk, az valójában börtön volt. Az ismerős minták nem mindig jelentik azt, hogy jó helyen vagyunk, csak azt, hogy megszoktuk a fájdalmat. És ha elkezded érezni, hogy valami már nem a részed, ha már nem tudsz igazán nevetni ott, ahol régen igen, ha a közeg, az emberek, a ritmus, a szavak már nem rezonálnak, az nem azt jelenti, hogy baj van veled. Azt jelenti, hogy változol. Az univerzum így suttog. Itt az idő. Nem mindig viharban, nem mindig drámában. Néha csak annyiban, hogy már nem esik jól ott lenni, ahol korábban otthon voltál. És ha van bátorságot követni ezt az érzést, valami sokkal igazabb felé indulsz el. 9. jel. Elkezded visszavenni az energiádat, anélkül, hogy tudatosan tennéd. Lehet, hogy egyre kevesebbet beszélsz. Nem azért, mert megsértődtél, hanem mert már nem akarod magyarázni magad. Lehet, hogy ritkábban keresel embereket. Nem haragból, csak mert érzed. Túl sokat adtál, és most vissza kell hívnod magadhoz. Ez nem önzőség. Ez nem elszigetelődés. Ez a lélek önvédelme. Az az ösztönös mozdulat, amellyel visszahúzod a figyelmedet, az idődet, a szeretetedet. Oda, ahol valóban szükség van rá. Önmagadhoz. Carl Jung szerint a valódi átalakulás nem hangos.
hanem visszavonulással kezdődik. Egy belső térrel, ahol már nem akarsz megfelelni. Nem akarsz magyarázni. Nem akarsz adni azért, hogy szeressenek. Csak lenni akarsz. Végre igazán. Ha mostanában kevesebbet osztasz meg magadból, ha nem reagálsz azonnal, ha úgy érzed, visszahúz a lelked egy csendesebb helyre, az nem hanyatlás. Az a belső egyensúly újrateremtése, az energia megtisztítása, az elengedés előtti utolsó lépés. Mert mielőtt letennél valamit, vissza kell venned, ami a tiéd. És ez az energia, az, amit másoknak adtál, amit a múltban hagytál, amit megfelelésre fordítottál, most újra hozzád tér vissza. És ezzel együtt te is elindulsz. Haza. Befejezés. Ha ezekben a jelekben magadra ismertél, ne ijedj meg. Nem elveszítesz, hanem újra kezdesz. Az elengedés nem a vég, hanem egy magasabb igazság kezdete. És amit most elengedsz, az nem tűnik el örökre. Csak más formában, tisztábban, igazabban fog visszatérni. Az univerzum mindig tudja, mikor van itt az idő. És ha már érzed, akkor lehet, hogy most jött el.